A Nemzeti Földalapkezelő Szervezet 2011-ben kezdte meg a Nemzeti Földalap részét képező, korábban 4.943 megbízási szerződéssel időlegesen hasznosított 65 ezer hektár termőföld nyilvános pályáztatás útján történő haszonbérletbe adását. Az NFA 2012. január végéig ebből 33 ezer hektár állami tulajdonú termőföld haszonbérletére írt ki pályázatot, de folyamatos a további pályázatok előkészítése és közzététele is. Stábunk felkereste Kovács Béla családi gazdálkodót, a nyertes pályázók egyikét Szegváron. Kovács Béla vagyok, Szegváron élek a családommal, feleségemmel 5 gyermeket nevelünk, gazdálkodással foglalkozunk családi gazdaság formájában, szántóföldi növénytermesztéssel, illetve állattenyésztést folytatunk. Térségünkben viszonylag kevés munkalehetőség van, szüleim is, nagyszüleim is mezőgazdasági tevékenységgel foglalkoztak, mi is ezt próbáltuk meg a családommal, ebből próbálunk megélni, amely nem könnyű ilyen kis gazdaságnál, ilyen kisméretű gazdaságnál, mint a miénk, ilyen nagy családot eltartani nem egyszerű, mert a jövedelmi viszonyok viszonylag szerények. A Nemzeti Földalapkezelő Szervezet által kiírt pályázaton vettem részt. A Szegvár közigazgatási területén meghirdetésre kerülő szántóterületre pályáztam, amelyet sikeresen elnyertem. Ennek rendkívüli módon örülök, mert térségünkben földterület bérlésére nagyon kis lehetőségek vannak, ezért örültem ennek a lehetőségnek, hogy a Nemzeti Földalapkezelő Szervezet olyan jellegű pályázatot írt ki, amelyen kisebb jellegű családi gazdaságok is eredményesen szerepelhetnek. A pályázatok elbírálását követően az első szerződés kötésre ünnepélyes keretek között került sor Budapesten. A részletekről Fazekas Sándor vidékfejlesztési minisztert kérdeztük. A Nemzeti Ügyek Kormánya megtartja azt az ígéretet, amit a gazdáknak tett. Az állami földeket, felszabaduló állami szántóföldeket, legelőket, réteket a családi gazdaságok számára hirdetjük meg, és ők a pályázatok nyertesei is. Tehát a családi gazdaságok azok, akik tudják hasznosítani, kis és közepes gazdaságok ezeket a földeket, így munkahelyteremtést, termelést tudunk hozni a magyar vidékre. Ezek állami földek, a bérletük lejárt az elmúlt esztendőkben, mindegy 65 ezer hektár az, amit ebben az évben meghirdetünk, de más a földhasználóktól levett, kiperelt, visszalépő földhasználóktól származó földekkel együtt néhány hónap alatt még több ezer hektárral bővül ez a földmennyiség, becslésem szerint mintegy 100 ezer hektárt ér el, és most az első néhány hétben is már több mint 1500-an jutnak földhöz. Ez egy folyamatos munka, ahogy a földek megürülnek, ahogy felszabadulnak, úgy fogjuk további családi gazdálkodók részére nyilvános pályázati feltételek mellett, állattenyésztési feltételrendszer mellett ezeket a földeket meghirdetni. A pályázatokat általában 20-30-50 hektáros táblákra hirdettük meg. Az nagyon fontos feltétel, hogy mezőgazdasági tevékenységgel foglalkozó, vagy azt indító személy legyen, aki pályázik. Az állattartás mint feltétel, mint előírás szintén szerepelt, illetve az, hogy helyben lakó, tehát 20 kilométeres körön belül lakó gazda legyen, ez különösen az apró falvas település szerkezetnél nagyon fontos feltétel, és meghatároztuk azt is, hogy 1200 hektárnál több tulajdonolt, illetve bérelt föld ne legyen a birtokában, hiszen az már egy olyan méret, ahol alig ha szorul valaki az állam segítségére. A célunk az, hogy élénkebb legyen a vidéki gazdaság, magas feldolgozottsági szintű élelmiszereket készítsenek a magyar termelők, és lehetőleg minden négyzetméter földet, minden talpalatnyi földet megműveljünk. Hiszen akinek földje van, annak mindene van, és ennek az országnak szüksége van a földművelésre, arra, hogy vidéken aktív, tehetséges gazdálkodók dolgozzanak, hiszen az egész társadalom haszonélvezője ennek a termelésnek. Tőlük kapjuk azokat az élelmiszereket, amelyeket az asztalra, amelyeket a tányéron láthatunk, amelyek az asztalra kerülnek, és amelyek exportot is jelentenek. Mindez megélhetést és egészséges élelmiszert jelent egyszerre. A Nemzeti Földalapba idén újabb földterületek kerülnek be, amelyeket a haszonbérleti pályáztatás lebonyolításáig a hasznosítási kötelezettség időleges teljesítése céljából legfeljebb egy gazdasági évre ad használatba. Ezek a földterületek így folyamatosan bővítik a nyilvános pályázat útján elnyerhető haszonbérleti lehetőségeket.